Köszönjük. Boton. Most mi lesz a szó, a mikrofon. Hát ön még Zsófinál is fiatalabb, ugye Boton még csak 10. évfolyamos, ha jól értesült vagyok. És akkor ugyanez a gondolat motoszkál szerintem mindenkiben, aki megnézi a képeket, hogy ennyi idősen hogyan áll az ember ehhez a témához. És milyen, amikor elhangzott, hogy most akkor önarcképet vagy arcképet kell festeni, akkor mik voltak az inspirációk? Mennyire beszélhetek hosszan? Művészi ambíciókkal rendelkező embernek igazából feladata csak egy célja, hogy azzal azonosulni tudjon, amivel mit éppen ábrázolni, vagy megjeleníteni akar, vagy leírni, vagy akár megzenésíteni. És ugyanez a feladat felmerül az önarcképnél is, és szerintem ez legalábbis számomra ez nagyobb kihívás volt, mint bármi mással azonosulni. Nem kell bocsánat. Hogy beül az ember a tükör elé, és azt, amit lát, azt úgy érezze, ahogy van, és úgy lássa, ahogy van. Ez az, amit nem lehet. Igen. És az első érzelmek, egy első jelenség, amiket akkor észrevettem, hogy iszonyatosan levert a víz, amikor beülök a tükör elé, és én most le fogom rajzolni magamat. Vagy meg ilyen szégyenérzet is volt benne, hogy én szégyeltem, amit láttam, és szégyeltem azt papírra, amit látok. Meg egy keresés a megfelelő színek, alakok, megfelelő vonalak után, amik ki tudják fejezni. És ahogy az már a beszélgetés során el is elhangzott egyszer, hogy nagyon sok rossz verset kell megírni ahhoz, hogy egy jó megszülessen. Nagyon sok rossz képet kell elkészíteni, hogy egy elkészüljön, ami nem is jó, mert hát, az ember nem fog mindig nem fog tudni azonosulni magával. Én sosem tudok azonosulni magammal. Mindig tovább, mindig megyek tovább, és elkészül a kép, és ez nem én vagyok majd legközelebb. De szerintem ez úgy így van enyém, mert az az ember, aki nem változik folyamatosan, az halott. Bár a halottak is igazából bomlanak le, szóval az is változik. Viszont nem is az a cél, hogy ezt a változást megállítsuk, és hogy ezeket a kellemetlen érzéseket megállítsuk, mert én nem azt akarom, hogy jobban érezzem magam, nem azt akarom, hogy jól érezzem magam, én azt akarom, hogy azt érezzem, amit érzek, a lehető legmagasabb fokon, és azt a lehető legmagasabb fokon rá is vigyem a vászonra. Szóval szerintem ez a cél, és nekem is ez a cél, és ez az ambíció mögötte. És ez volt a kihívás benne, hogy azt, amit érzek, azt a lehető legintenzívebben megjelenítsem, és ez már elég régen volt, szóval elég sok minden változott azóta is.